Sziasztok, Áron vagyok, és ebben a videóban a Delje inverterek alapvető elhelyezés technikai kérdéseiről fogunk beszélni. Az egyik legalapvetőbb és gyakran visszatérő kérdés az, hogy lehet-e az invertereket kültérre helyezni. A válasz az, hogy igen, tehát ezek a Delje inverterek alapvetően IP65-ös védettségi szintűek, ahogy ezt itt az adatlapon is láthatjátok. Ez azt jelenti, hogy alapvetően kültéri telepítésre lettek tervezve, viszont néhány dolgot azért figyelembe kell venni az elhelyezésnek a kiválasztása során, legyen szó akár kültéri, akár beltéri telepítésről. Ugye főleg kültéri telepítés esetében fontos az, hogy ne legyen kitéve közvetlenül esőnek vagy hóesésnek. Nem baj az, hogyha véletlenül odafújja a szél a havat vagy az esőt, ahol ez az inverter van, ugye ez az IP65-ös védettségi szintből következik, hogy ez nem probléma, de azért figyeljünk oda, hogy ne tudjon megállni rajta sem a víz, sem a hó, mert ugye ez szellőzés technikai szempontból is kérdéseket vagy problémákat tud fölvetni. Jó, fontos az is, hogy ne legyen kitéve közvetlenül napfénynek. Ez egyrészt szintén a szellőzés melegedés szempontjából fontos. Nyilván, hogyha direktbe tűzi a nap, akkor sokkal jobban melegszik az inverter. Másrészt ugye az LCD kijelző élettartama miatt is, ugye ennek nem tesz jót az UV-sugárzás. Tehát itt láthatjátok, hogy ugye -40 és +60 fok között tud működni az inverter, tehát ez az a tartomány, amiben képes a működésre. Ugye ez nem azt jelenti nyilván, hogy ennek a szélső értékei azok kedvezők lennének számára. Tehát itt ezt szintén láthatjátok, hogy 45 fok fölött, +45 fok fölött ugye csökkenni fog mm, a hatásfok, illetve a teljesítmény. Tehát erre oda kell figyelni, hogy ezt ne érje el. Alapvetően ugye jó szellőző helyet érdemes választani neki, erről a használati utasításába van is szó, ezt mindjárt meg is mutatom nektek. Ja, az eső-hó felhalmozódása az explicit a Delje invertereknél nincsen, így a használati utasításban nem vették bele, de bármelyik másik inverternél, hogyha megnyitjátok a használati utasítást, akkor ez még ilyen kis képekkel is illusztrálva van, viszont a szellőzés technika az komolyan belekerült, tehát az invertertől bármilyen irányba ugye legalább fél méter, és előtte pedig 1 méter, ugye ez a szerelés technika szempontjából is fontos, de a fél-fél méterek az ugye főleg a szellőzés miatt, tehát ekkora tiszta, szabad helynek biztosítottnak kell lenni, ide nem szabad bepakolni a szekrényt, tárolót, nem tudom én, bármit, ami az inverter szellőzését, tehát a légáramlásnak a kialakulását, az tudná befolyásolni, vagy gátolni. Jó, szintén a működési hőmérséklet tartomány miatt fontos az, hogy ne válasszunk olyan helyet, ahol rendszeresen magas a hőmérséklet, ugye ez már inkább a beltéri elhelyezéshez kapcsolódik, de például padlás sajnos rendszeresen visszatérő kérdés, hogy lehet-e az invertert padlásra helyezni? Abszolút nem. Tehát, hogyha nem légkondicionált, szigetelt térről beszélünk, akkor nem. Szintén nem szabad olyan helyet választani, ahol rendszeresen magas a páratartalom, például vizes helység, nyilván ezt el se kéne mondani talán, de sajnos ez is fölmerült már, nem szabad ilyen helységbe tenni az invertert, vagy lehet ez akár olyan gépészeti helység is, ahol nincsen megfelelő szellőzés biztosítva, tehát oda van bezsúfolva mondjuk egy 80-100 négyzetméteres ingatlannak a teljes gépészete, ott csinálunk a meleg víztől kezdve mindent, és közben megvan egy, nem tudom, 30x50-es ablaka, akkor nyilván ez a helység se lesz megfelelő, de ezt érezzük mi is. Alapvetően ha bemegyünk a helységbe, alapvetően abban a hőmérséklet tartományban érzi jól magát, amiben mi is, tehát ezt kell neki biztosítani, ezt kell megcélozni.
Jó, olyan falat vagy állványt válasszunk, ami biztonsággal elbírja az inverternek a súlyát. Ezek az inverterek főleg a hasonló teljesítményű más gyártók által forgalmazott inverterekhez hasonlítva azért nagy a súlyuk. Ez ilyen körülbelül 34 kg, tehát erre oda kell figyelni, hogy egy sima kartonfal mondjuk megerősítés nélkül az ezt nem fogja elbírni, tehát megfelelő rögzítés technikával kell itt is dolgozni. Ami még fontos, ugye az maga az inverternek a méretei, ezt is itt a használati utasításból mindjárt megmutatom nektek. Tehát ez ugye az alsó csatlakozók nélkül gyakorlatilag 658 mm magas, vagy hosszú ez az inverter, 422 mm vagy 450,9 méter milliméter ugye a szélessége. Itt ugye ez attól függ, hogy beleszámoljuk az oldalán a kapcsolókat vagy sem, illetve a vastagsága vagy mélysége az meg 279 mm, ugye itt már a rögzítő konzol, illetve a hűtéstechnika, ugye ventilátorok, hűtőbordák is bele vannak számolva. Jó, tehát az elhelyezéssel kapcsolatban így tudtok gondolkodni. A konklúzió az, hogy én alapvetően a beltéri klimatizált viszonyok közé történő elhelyezést javasolnám, viszont abszolút van lehetőség a kültéri elhelyezésre is. Ugye ez a nincs direkt UV-sugárzás, nincs eső, hó felhalmozódása, ez gyakorlatilag a legtöbb helyen azért egy ilyen kis árnyékoló tető, előtető készítésével meg lehet oldani. Mi is ezt a metódust használjuk, hogyha nincs lehetőség jobb körülmények közé elhelyezni az invertert. Ilyet lehet venni, nem tudom, bármilyen lakberendezési boltba, vagy barkácsboltba, hobbi, stb. És ezt föl lehet szerelni, és akkor gyakorlatilag ezek a kérdések egy csapásra megoldódnak. Jó, azért is ajánlott alapvetően a beltéri elhelyezés egyébként, mert azt is érdemes figyelembe venni, hogy később milyen akkumulátort szeretnénk majd csatlakoztatni az inverterhez. Legnépszerűbb DEA akkumulátorok azok IP20-as védettségűek, tehát azokat nem lehet ugye kültérre elhelyezni, és ugye ebben az esetben a kábelezést megbonyolítja az inverter és az akkumulátor között, hogyha az inverterünk az meg kültéren van. Jó, tehát ezekre figyeljetek oda a DEA inverterek elhelyezésénél. Köszönöm a figyelmet.